Szia! Én Csilla vagyok, és ez itt a Plain Hungarian Podcast magyarul tanulóknak. Ma egy kedves diákommal, Péterrel beszélgetek, mert Péter nagyon szeret túrázni, és ez lesz ma a témánk. Szia, Péter! Szia Csilla, örülök, hogy itt vagyok. Én is örülök, hogy itt vagy, és az első kérdésem, hogy mióta tanulsz magyarul? Kb. Másfél éve, 2024 áprilisában Magyarországra mentem, és előtte megtanultam pár szót, azóta folytatom, bár nem mindig következetesen. És miért tanulsz magyarul? Főleg a családom miatt, a nagymamám Magyarországról származik, és még mindig van családom ott. Azért is, mert csak egy nyelvet tudok, és szeretnék többet beszélni. Középiskolában megpróbáltam spanyolt tanulni, de nagyon kevés okom volt, szóval nincs motivációm, de magyarul van több okom a családom miatt. Ez nagyon szép, a család miatt magyarul tanulni. Szóval azt mondod, hogy imádsz túrázni. Mikor kezdődött ez a szenvedélyed? Igen, imádok túrázni, bár amikor kisfiú voltam, utáltam túrázni. Emlékszem, általában az apámmal mentem, és mindig megkérdeztem, hogy milyen hosszú még. De középiskolában emlékszem, egy gyönyörű túrázás volt az apámmal, és azt hiszem azóta kezdődött a szenvedélyem. Aha, szóval kiskorodban az apukáddal túráztál. És most egyedül szoktál túrázni, vagy valakivel együtt? Mindkettő. Általában szeretek egyedül túrázni, mert elég meditatív, de más emberekkel szeretek is, más emberekkel is szeretek, mert lehet megosztani az élményt. Ez nagyon szépen hangzik, megosztani az élményt valakivel. Amikor túrázol, mit viszel magaddal, ha több napra mész? Attól függ, de mindig viszem a túra hátizsákomat, a sátrát, fejlámpát, meleg ruhát, ételt, és hálózsákot, és kempingfőzőt is. Szóval jó sok dolog kell, mondtad, hogy ételt is viszel. Mit szoktál enni a túrán? Szoktál főzni? Igen, főzök, de csak vacsorára, és általában elég egészségtelen eszem. De vacsorára általában valami egyszerűt főzök. Például ráment, de a kedvencem a fűszeres rizs, sajttal, egy tortillában. Nagyon jól hangzik, bár a ramen nekem nem hangzik könnyűnek, szerintem az nehéz csinálni.
de gondolom van egy könnyű recepted túrázásra. Volt már olyan, hogy valami nagyon hiányzott a túrázáskor? Például a kávé? Igen, nem kávét, de van olyan, általában az egyszerűbb dolgok hiányzik. Uh, Például vezetékes víz, vagy amikor esik az eső, egy tető hiányzik. Nem szeretek nedves sátorba bemenni. Hát ez teljesen érthető. Én nem szeretek esőben túrázni. Az is szép, de eső nélkül szerintem jobb. Igen, egyetértek. Ha egyszer Magyarországon túráznál, akkor hova szeretnél menni? Nagyon szeretek Tatrába menni. Tudom, hogy ezek a hegyek már nincsenek Magyarországon, de a Mátrát és a Dunakanyar környéket szeretném felfedezni. Igen, ezek nagyon szép helyek. Mit tanácsolnál annak, aki magyarul tanul és fél beszélni? Találj nyelvcserépartnert, aki a te anyanyelvedet beszéli, és ő anyanyelve a magyar. Amikor meghallod a hibáit, akkor könnyebb lenni a te hibáiddal. Szerintem, Péter, ez egy nagyon jó tipp és tanács, és tudom, hogy neked van nyelvcsere partnered, igaz? Igen, vannak nyelvcserépartnereim, és általában beszélek velük minden nap, vagy heti egyszer, és általában csak üzenet küldtem, de néha felhívtam. Ez jó, ez nagy dolog felhívni, mert üzenetet írni könnyebb, de beszélni Igen, ez sokkal nehezebb. igen. Hol találtad a nyelvcsere partnereidet? HelloTalkon az app. Van sok ember ott. Köszi, Péter, már csak 2 kérdés. Az előző vendég, Kasper, azt kérdezte, hogy megleptél már valakit azzal, hogy magyarul beszélsz? Sajnos nem, mert amikor Magyarországon voltam, csak pár szót ismertem, de remélem, hogy a jövőben igen. Én is remélem. És az utolsó kérdés, hogy mit kérdeznél a következő podcast vendégtől? Még a kedvenc forrásaid a magyar tanuláshoz, és még a kedvenc magyar szavad. Nagyon jó kérdések, köszönöm szépen, és köszönöm szépen, Péter, a beszélgetést. Köszönöm, Csilla. Ez volt a mai epizód, örülünk, hogy itt voltál, szia! Szia!